Sziasztok! Régóta nem jelentkeztem, de úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy újra elmondjak nektek dolgokat, ami talán előrébb tud segíteni a valós igazságok megértésében. Azt azért látjuk, hogy egyre többen vagytok az ébredés fázisában, bár lehet, hogy évekkel ezelőtt még fogalmat se volt arról, hogy mi az, hogy ébredés. Még kéne neked, honnan kéne fölébredned. Viszont itt most már eléggé sok minden bizonyított annak érdekében, hogy elkezdjetek gondolkodni. Tudom, hogy sokaknak nehéz kinézni a dobozból, és nem csak csupán a dobozon belül gondolkodni, de olyan dolgok történnek, hogy kénytelenek vagytok elgondolkodni, muszáj, hogy elgondolkodjatok, mert ha nem teszed, akkor nyilván meg vagy elégedve azzal, amiben élsz. Nyilván fogalmat sincs a valós dolgokról, mert úgy látom, hogy igazából két részre osztódott itt a Magyarországon élő emberek tudatszintje. Az egyik csapat én szerintem az okosok. Az okosok, azok mindent is jobban tudnak, mint a többiek, mert a tévéből informálódnak, és ott biztos, hogy csak igazságokat mondanak nekik, és ők ezt itt be is nyerik, csinálják is, követik is, és képesek neki menni azoknak, akik a másik csapatot képviselik, a felébredtek. Tehát vannak az okosok és a felébredtek. A felébredtek próbálnak segíteni az okosoknak, hogy minél jobban próbáljanak belelátni ezekbe a dolgokba, amik itt napjainkban, vagy az elmúlt években történnek velünk egyre intenzívebben. Én ezt igazából csak ilyen IQ-tesztnek mondom, tehát IQ-tesztek tömegét nyomják rátok, hogy kiderüljön, hogy ki van már azon a szinten, hogy valóban képes emberként élni, és nem lehet pénzzel lefizetni. De láthatjuk azért, hogy nagyon sok ember inkább a pénzt válassza az igazság helyett. Csak azért, hogy neki jó legyen, így a többiek le vannak szarva. Elmondok egy történetet, tehát próbálok rávezetni benneteket arra, hogy is kéne gondolkodni, szerintem. Tehát ez szerintem van így, aztán te majd eldöntöd, hogy szerinted melyik a helyes út. Kezdeném mondani, a Titanic-tól kezdem, hogy hát ha így világosabban föl tudom vázolni a valóságot. Persze a Titanicról is sok minden mondtak annak idején is, hogy jéghegynek ütközött, és amit egyébként úgy építettek, hogy semmi nem tudja elsüllyeszteni. Azóta kiderült, hogy nem volt jéghegy sem. Persze ez is sokaknak most, hát most ez a Erédi most kitalálta, hogy nem volt jéghegy. Nem, én találtam ki, gyerekek, én semmit nem találok magamtól. Mindennek utána nézek, utána olvasok, leellenőriztem azokat a dolgokat, amiket esetleg így olvasok, hogy melyik lehet igaz, melyik nem. És így magamtól megtaláltam azt az utat, ami nagy valószínűséggel az igazság útja. Tehát ez a Titanic nem véletlenül süllyedt el, mert ott rajta volt 3 olyan gazdag
bankár, aki teljes mértékben ellenezte ezt, ami most van rendszer, ezt az IMF által, meg a, hogy is hívják, na mindegy, a nagy központi bankok által kitalált vasságot, amiben most vagyunk. És ezt, hogyha ők nem akarták volna megtenni, akkor nem is lehetett volna létrehozni. Tehát valahogy el kellett őket tüntetni, úgy, hogy ez ne tűnjön annak, hogy őket meggyilkolták, mert akkor esetleg rosszul sülhet el a dolog. Így azt mondták, hogy véletlenül rajta voltak ezen a Titanic nevű hajón, és elsüllyedt a hajó, ők meg meghaltak. Amikor ez bekövetkezett, utána nem sokkal, vagy hát egyből igazából ezek a Rockefeller banda megcsinálták ezt a világméretű csalást, és rögtön utána egy-két évvel el is kezdődött az első világháború. Nem véletlenül. Tehát minden háborút, minden betegséget előidéznek szándékosan, annak érdekében, hogy mindenkit félelembe tartsanak, mindenkit le tudjanak igázni, ezért minden emberből szemét csináltak. Kitalálták, hogy csak ők nyomtathatnak pénzt, senki mást. Az országok nem nyomtathatnak a saját maguknak saját pénzt. Ezt az akkori vezetőink szépen megcsinálták, gondolom kaptak érte nem kevés pénzt, pénznek nevezett papírdarabot, amiért megérte nekik eladni az országot, mert úgyis úgy voltak vele, hogy mi nem vagyunk ezzel úgyse tisztában, meg majd ők úgy forgatják a lapokat, hogy azt mi teljes mértékben el is fogadjuk, higgyük azt, hogy ez értünk van kitalálva, és engedelmeskedjünk másik embereknek. Holott a teremtő és az ember között nem lehet másik ember, aki majd ítélkezik, vagy kitalál bármit másoknak. Nem lehet ilyen. Te szabadnak születtél, meg én is, meg mindenki. Adóságmentesnek születtél. Ráadásul születésedkor meg kellett, hogy kapja egy olyan értéket, ami egész életedre elegendő lett volna. Úgyhogy nem kellett volna semmiből sem hiány szenvedned. Tudom, ez is hihetetlen sokaknak, mert még alszanak, meg inkább a hülyeséget tartják igazságnak, mert az kényelmesebb. Az kényelmesebb, ott nem kell vállalni a felelősséget magunkért, nem kell vállalni a felelősséget semmiért, mert majd valaki megmondja, és akkor lehet arra kenni, hogy ő mondta, meg neki meg amaz mondta, és akkor senkit nem lesz megbüntetve sose, mert majd úgy gondolták, majd hivatkozunk mindig majd erre-arra. El kell, hogy gondolkozzatok azon, hogy mi történt itt az elmúlt években, amióta kitaláltak ránk mindenféle kötelezettséget, hogy csináld ezt, csináld azt, mert ha nem csinálod, akkor meg fogunk büntetni. Sokak be is nyelték ezt a hülyeséget, és engedelmeskedtek. Most látjuk azért, hogy ezek is már azért nagy részben megbánták, de nem tudják visszacsinálni, hogyha magukba vették azt a koktélt, amit így kitaláltak nekünk, és ezt mindenkinek kitalálták, gyerekek. Mindenkit le akartak mérgezni, mindenkit ki akarnak írtani, legalábbis a nagyját, mert hogyha nagyon sokan vagyunk, akkor az nehezen irányítható, nehezen lehet rávenni nagyon sokat, hogy csinálják azt, főleg, hogy egy páran fölébrednek, és azok elkezdik ébreszteni a többieket, hogy gondolkodjatok már el, hogy mit csináltok, miket csináltatnak velünk. Tehát azt mondják, hogy energiaválság van, meg mit tudom én, mindent kitalálnak. Egyébként meg tudjuk, hogy vannak különböző ingyen energiák, amiket már régen kitaláltak. De azt mondjátok ti is, hogy hát ezt az olajtársaságok
nem engedik, nem engedik. De mi kötünk nekünk az olajtársaságokhoz, hogyha mi magyarok vagyunk, gyerekek. Ha magyarok vagyunk, akkor a magyar dolgainkat kellene használni. Semmire nincsen szükségünk egyébként, mindenünk van, semmit nem veszünk sehonnan. Ez mind megvezetés. Azért mondják azt, hogy mi veszünk bármit is bárhonnan, mert különben nem tudnák emelni az árát. Tehát ha megnézzétek, egy magyar cégünk sincsen, hiába előtte lehet, hogy magyar volt, de hogy most már nem az 100 millió %. Mérgeznek bennünket mindenfelől, rá akartak venni bennünket, azt mondták, nem, ezt se én mondom, hanem Viktorunk is mondta, hogy aki nem oltja magát, azok meghalnak. Tehát ez fenyegetés, népírtásban való szándékos részvétel, miután kiderült, hogy akik beoltották magukat, különböző ilyen-olyan betegségekben szenvednek és halnak meg hirtelen szívhalál, most azóta bejött ez az új halál lehetőség, amit nem az oltatlanok körében terjed, hanem az oltottak. És mégsem variál senki, hogy le akarták mérgezni, senki nem akar ezért kártérítést kérni, hogy tönkrement a cége, tönkrement a munkája, vagy bármilyen. Mindenki be van kusolva, én nem értelek benneteket, ennyire déváriak vagytok, hogy hihetetlen. Ráadásul itt van egy törvény, ami eltörölte ezt a Magyarország nevű amerikai céget. Mert erről is most egyre többet beszélnek, hogy hát ez egy amerikai cég, meg hallottam már ilyen jogász, nem tudom mi a tökem azért. Na mindegy, az is mondja, hogy ez egy amerikai cég. De egyik sem mondja, hogy ez az amerikai cég meg lett szüntetve 2012. december 25-ével. Mindenki föl lett szabadítva, mert itt egy rabszolgas rendszerbe raktak be bennünket onnantól kezdve, hogy anyakönyvű kivonatot csináltattak ránk. Számokkal ez egy ilyen marhalevélnek is mondhatjuk, mert ugyanúgy a marhákra, birkákra mindenkire rakják ezeket a számokkal, ellátják, még jó, hogy nem a fülünkbe raknak be az ilyen bilétát, de sokan még akkor se vennétek észre. Azt mondják, ez a design, ez jó, ez kell nekünk. Mert ezt mondják a tévében, és benyeltétek, mint a szar. Tehát nyelitek, mint kacsanok, itt a hülyeségeket. Én nem értem. Elmondod, tehát ráadásul, hogyha most tudod, hogy ez hogy nem Magyarországon, értem, egy Magyarország nevű amerikai cég, akinek a vezetői le akartak téged mérgezni, téged is, aki ezt a videót nézed, mindenki, kivétel nélkül, mindenki. Most az, hogy te nem oltottad be magad, az a te szerencséd, meg a te más látásmódod, de ezek attól függetlenül le akartak téged is. Sőt, majd most kitalálnák, hogy majd kötelező lesz, mert vagy a WHO majd kitalálja nekünk, hogy ha ők azt mondják, akkor mindenkinek kötelező lesz az oltás, és ha nem, sőt meg akarják szüntetni a készpénzt, hogy digitális szarságokat nyomjanak ránk, amit bármikor ki tud nullázni, tud manipulálni, hogyha nem úgy viselkedsz, ahogy ezt ők elvárják. Tehát nem véletlenül, akit ellenkezik, mert még sajnos nem vagyunk olyan nagyon sokan vagyunk, nagyon sokan vagyunk, de még nem vagyunk annyira elegen, hogy tényleg napok alatt boríthassuk a történetet. Viszont ez csak rajtatok múlik. Na, mi van? Covidot kaptam én is. Ja, hogy nem is volt olyan, hogy Covid. Olyan, hogy Covid-19, ilyen vírus. Senki nem tud mutatni, hogy ez a Covid-19-es vírus. Erre kell ilyen vakcinákat csinálni. Senki nem tud ilyet. És mégis ráerőtették az emberekre, mert ők is kaptak juttatásokat, hogy ezt csinálják. Lehet, hogy elejében nem tudták, hogy mit csinálnak. A pénzt látták benne, hogy jó, na mindegy, akkor oltsuk magunkat, tehát eddig is oltottuk magunkat kis gyerekkorunk óta, amit megint csak nem kellene, gyerekek. Tehát ezzel mérgeznek le bennünket, úgy előadva, hogy ez a gyerek érdekeit képviseli, és ha te nem akarod beoltani, akkor te vagy a bűnös,
De hogyha beoltják és valami baj lesz, senki nem vállalja a felelősséget. Szerintetek akkor ki a hülye? Ki a hülye, gyerekek? Hát álljatok már föl. Álljatok már föl vagy álljatok a sarkatokra. Vagy a tököm tudja, hogy mit kéne már csinálnotok, hogy végre fölébredjetek. Nyilván le kéne ellenőrizni ezeket az információkat, amikor mondják nektek, hogy ez egy amerikai cég, ami meg van szüntetve, az UCC 1/308. Nézd utána ennek a törvénynek is. És borzasztó egyszerűen le lehetne ellenőrizni, hogy ez így van-e. Nem kell nekem elhinni semmit. Én mondom ezt, kezdetek óta azt mondom, hogy ne higgyétek el nekem, amit mondok, hanem ellenőrizzétek. Utána elhiheted. Persze nyilván el is fogod hinni, hogyha tényleg eljutottál már arra a tudatszinti gondolkodásra, hogy szeretnéd tudni az igazságot. Na most, hogyha nem tudod az igazságot, csak a fasságokat, akkor a fasságokat gondolod igazságnak, és ez kurva szar. Mert bármit megtehetnek veled, elveszik tehát az összes emberi jogotokat elvették. Elvették azzal, hogy majd neked megmondják, hogy te maradj otthon, mert az neked jó, már vírus jön, este 8 után már jön a vírus. Milyen fasság ez tényleg? Vegyél föl maszkokat, mert az megvéd a vírustól, holott arra is bizonyított, hogy nem véd meg, hanem egyenesen káros, hogyha fölveszitek. Na most, hogyha ennek ellenére, gyerekek, ti még elmentek dolgozni, és adót fizettek azoknak, akik meg akartak ölni, hát akkor megérdemled, bazd meg. Akkor megérdemled. Fizessétek az adókat, azt akkor siránkozzatok, hogy nem jó nektek. Siránkozzál. Ha neked az jön be, mint hogy elküldenéd a polgármesternek, mert igazából most hiába küldözgeted Viktornak, vagy akármelyik másik rohadéknak, nem vagytok ott a közelébe, nem tudjátok kérdőre vonni, hogy ez így van, vagy nincs így, mert az úgyis bujkál, meg nem tudjátok elérni személyesen. Személy szerint, szemtől szembe. Szemtől szembe el tudjátok érni a polgármestereket, a rendőrkapitányokat, az ügyészségeket, bárhová be tudtok menni, amit a közeletekben van. Ti nem vagytok jogászok, nem vagytok ügyvédek, szeretnétek tudni az igazságot. Ennyi volna az, amire te azt mondod, hogy hát te egyedül te mit tudsz csinálni, egy pecske nem csinál nyarat. Én 10 éve csinálom ezt, gyerekek. 10 éve. 10 éve mondom nektek, hogy mit kéne csinálni. Most már egyre többen kezditek elkapni a fonalat, úgy látom, meg nem csak Magyarországon, hanem külföldön is. Tehát a szlovákok is előtte itt voltak nálam, és valamit 10-valahányan, fele nem tudott magyarul se. Másik fele fordította neki, hogy miről beszélünk. Azóta ők sokkal előrébb vannak. Őnek már parlament is kimondta, hogy nem lehet a készpénzt megszüntetni. De ti legyetek birkák tovább. Legyetek, és akkor mutogassatok egymásra, szidjátok a másikat, szidjátok az egyik párt a másikat, mert annyira idióták vagytok, hogy még mindig ilyen buzi pártokba gondolkodtok, holott egyik állítólagos párt sem mondta nektek, hogy ne oltsátok magatokat. Mondta nektek valaki? Nem. Én mondtam nektek, hogy nem kell oltás, nem kell maszk, nem. Tehát ez csupán arról szólt, hogy lássák, hogy mennyire vagytok birkák, mennyire lehet titeket irányítani. Most ki akarják találni, hogyha valaki az igazságot mondja, akkor azt azonnal le fogják szedni az internetre, ezt a videót is biztos nyilván le fogják szedni, lehet, hogy még hamarabb, de ha esetleg ezt valaki megnézte, adjátok tovább, küldjétek el, mentsétek le, és ellenőrizzétek, amiket mondok. Nem kell itt senkivel vitázni, össze kéne, hogy fogjunk, gyerekek. Magyar földön, magyar embernek van csak joga. A külföldinek nincs joga. Magyar földön nem is tölthetne be semmilyen vezető pozíciót, egyik se, és mindenhol tele van a parlament olyanokkal, akik nem magyarok, ráadásul, ezt is már biztos tudjátok, ezt én találtam ki, egy titkos paktumot írnak alá mindegyike, aki bent van a parlamentben, mindegyike, hogy Izraelt szolgálja, és elpusztítja a magyar ebből a Kárpát-medencéből.
is, most már kétharmadot elvitték, de még kell nekik ez is, mert itt mindenünk megvan, gyerekek. Minden, sokkal jobban élhetnénk, mint Dubajba. A dubaiakat egyék meg az olajukat, érted? Semmit nem tudnak vele. Nekünk van olajunk is, vízünk is. Ja, meg megnézed a csapvizedet, annak ellenére, hogy annyi ásványvízünk van, hogy a csapból annak kéne, hogy folyjon. Neked mérgezett víz folyik a csapodból. Nézd meg, vizsgáltass be. Ne hidd el nekem, vizsgáltass be, hogy milyen vizet iszol, miért fizetsz ivóvizet. Ivóvízért fizet, de nem ivóvíz, hanem méreg. És ettől vagytok, lehet, hogy ez is, ott is nyomnak bele mindenféle szarságot, hogy egyszerűen a logikus gondolkodásért felelős szerveitek ne tudjanak normálisan működni. Legyetek beszarva, féljetek mindentől, féljetek a háborútól, féljetek a járványtól, most majd jönnek majd a földön kívüliek, megtámadnak bennünket, mert már nem sok lehetőségük van, hogy kitalálják, mitől féljünk, mert egyre többen rájöttetek, hogy ez az oltás is egy megvezetés volt. Ez egy szándékos, emberiség ellen elkövetett bűncselekmény. Most, hogyha te adót fizetsz, akkor te szerinted mi vagy? Szerintem hazáruló vagy. Elárulod saját hazádat a pénzért, azért, hogy keressél valamennyit, mert hát be kell fizetnem a számláid. Nem kell fizetned a számláidat. Magyarországon nem kell semmit fizetni, hogyha fölébredtek. Nekünk mindenünk van. Sőt, kártérítéseket kellene, hogy kapjunk, de nem keveset. Több generációra visszamenőleg. És nem ebből a legyártott papírdarabokból, hanem a saját magunk által legyártott akár papírdarabokból, aminek van aranyfedezete. Mert ezeknek nincs semmi. Hát eleve úgy gyártják nekünk a pénzt, hogy kamatra. Most ha nincsen semmi, gyártsatok 1 milliárdot zsiráfék. Karvaj zsiráfék legyártanak 1 milliárdot, azt mondják, hogy 1 milliárd 2-t kell visszaadni. Most csak mondtam valamit. Ha 1 milliárd 1 forint, azt se bírod visszaadni az 1 milliárdból, mert csak 1 milliárdot nyomtattak. Akkor nem bíz vissza 1 milliárd 1 forintot se. Csak 1 milliárdot. Na, de ezek úgy csinálják, hogy tutira ne is visszaadni. Hát hogy tudnád? Nem tudod visszaadni. Ha hitelek, vegyél föl hitelt. Nem kell hiteleket fölvenni, adják vissza a pénzünket, amit elraboltak tőlünk, gyerekek. És ti még mindig adókat fizettek? Adók, nem szégyelitek magatokat? Nézzétek meg a pékeket. Azok nem kenyeret csinálnak, hát mérget csinálnak, gyerekek. Azt mondják, hogy kenyér, átbazd be. Csak azért, hogy pénzt keressen, mert neki megmondták, hogy csak akkor lehet pék, hogyha ezeket az alapanyagokat rakja bele a kenyérnek nevezett akármibe. Ami riprop megpenészedik pár nap alatt, attól függetlenül, hogy nem is az van benne, aminek kéne, hogy legyen, hogy te kenyeret egyél. A kenyérben meg mi kell, hogy legyen? Liszt, só, esetleg kovász, vagy élesztő, meg víz. Hát nézzétek meg, hogy mi van benne azokban a kenyerekbe. Kérjétek le, ahova jártok pékhez, kérjétek, hogy mi van ebbe a kenyérbe. Az alapanyagát. Mit tartalmaz? Ezt meg fogtok döbbenni, vagy le fogtok döbbenni. És ti fizetitek az adót folyamatosan, és rinyáltok, hogy jaj, ez a Fidesz így, meg úgy, meg amúgy. Nincs jelentőség, hogy Fidesz, vagy Jobbik, Ballik, Középig, vagy MSZP, vagy DK, vagy a tököm tudja, minek nevezik magukat a rohadékok. Ez mind ugyanaz a banda. Kezdem fölhúzni magam. Gyerekek, mi kell még nektek? Mennyi pofon kell még? Mert nem volt hiteled? Hát én nem vettem fel hitelt, engem nem érdekel. Oké. De most le akartak mérgezni. Az se érdekel. Vagy sikerült is. Az se érdekel. Hát itt szomszédok betegek folyamatosan. Egy pára már azért rájöttek, hogy ezt az oltás okozza nekik. Tehát egyre többen jönnek rá erre, de mi a tökömet csináljanak? Mondjuk van egy-két lehetőség, amivel talán ki lehet belőlük szedni sok mindent. De hát nyilván nekik kéne utána járni, ha érdekelne egyáltalán a saját életük. De nem érdekli, nem érdekel benneteket a saját életetek, a gyerekeitek élete. Folyamatosan szopatnak bennünket
egész életünkben. 1933 óta cégként van bejegyezve ez a Magyarország nevű akármi is. És ti meg azt hiszitek, hogy Magyarországon éltek, hogy magyar földön vagytok. Magyar földön vagyunk, csak ellenség irányítja ezt a földrészt is. Meg mindenhol, tehát mindenhol be vannak épülve. Az összes vezető, nézzétek, hogy tele van pedofilokkal, és sajnos erről szól a legkomolyabb módon. Nem tudom, hogy ebben hogy menjek bele, mert bár most már egyre többen hallottok a gyerekkereskedelemről, meg a gyermekpornográfiáról, meg minden ilyen aljasságról, amit a gyerekekkel elkövetnek. És ezek sajnos mindig az. Hova tűnnek a gyerekek Magyarországon? Hova tűnnek? Hogy sose találják meg őket. Hova tűnnek? Tudod? Tudnád, ez a kopasznak is hajmeresztő gyerekek. Olyan dolgokat csinálnak a gyerekeinkkel, az emberekkel, hogy az tényleg a kopasznak is hajmeresztő. De ti még mindig fizetitek nekik az adókat. Nem akarjátok számon kérni őket, nem akartok semmit, azt várjátok, hogy majd valamelyik csapat számon kérje. Hát ebből nem lesz semmi, gyerekek. Nem lesz. Abból se lesz semmi, hogy téged megment egy másik ember. Nem fog megmenteni, nem tud megmenteni, mert az IQ-tesztek folyamatosan jönnek rátok, és nektek kell eldönteni, hogy melyik úton akartok tovább menni. Ha nem tudod eldönteni, hogy mi az igazság, akkor baszki, hát akkor én nem is sajnálok. Nem sajnálok, mert lehet, hogy ezt akarod. Lehet, hogy ezért születtél le, hogy te ezt megéld ezt, hogy te szenvedni akarsz. Hát, hogy szenvedni akarsz, akkor szenvedjél. Most csak azoknak szólok, vagy azokhoz szólok, akik nem akarnak tovább szenvedni, és szeretnék megélni a jólétet, a bőséget, az egészséget. Egyetlen egy betegség nem volna. Ez összeset ők találták ki, ők laboratóriumokban baszkódnak, csinálnak valami vírust, gyorsan csinálnak rá valami ellenszert is, és akkor azt a vírus szépen kipermetezik. Persze ezt se sokan hiszik, vagy sokan még mindig nem hiszik el, inkább azt mondom, hogy ezek a repülők itten permetezik a mérget ránk. Nem hiszitek el? Nem, hát ilyen nem lehet, nem, ilyen nincsen. Nincs, hát ők magukat is mérgeznék. Hát nem, hát nekik van ellenszerük rá. Hát eleve úgy van legyártva. Az összes betegséget ők találták ki. Ha ezek a bankárok, meg ez a gyógyszerész csapat nem volna, senki nem volna beteg. Ukrajnában egy csomó biolabort semmisítettek meg, sőt, klóngyárat találtak. Tudom, ezt se hiszitek el, nem baj. Azért mondom, hogy hát ha aki már azon a szinten van, hogy érti, hogy miről beszélek, az már az előrébb legyen, ha esetleg nem tudta ezt. De egy csomó ilyen klóngyárat találtak világszerte, amik meg lettek semmisítve. Most itt Magyarországon is van egy csomó földrengés, bízom benne, hogy ez igazából a föld alatti rejtekhelyek megsemmisítése igazából a fő oka ezeknek a rengéseknek. Mert sajnos ott tartják fogva a gyerekeket is, akiket kínoznak, hogy az vérükbe termelődjön az adrenokróm nevű anyag, amit ezek a rohadékok isznak. Ez ilyen legkeményebb drogként mondhatnám, vagy mondják ők. Amit, hogyha egyszer elkezd így szedni, akkor azt nem hagyhatja abba, mert akkor vagy megbolondul, vagy meg is hal, vagy megbolondul és meghal, tehát teljesen mindegy. De lényeg, hogy az nem jó. A Celine Diont megnézitek, hogy nézett ki, meg most hogy néz ki, mondjuk szerintem az is meghalt már. De hogy mennyit változott onnantól kezdve, hogy nem ihatta az adrenokrómot. Madonna is ugyanez. Egy csomó olyan van, akikre azt gondoljuk egyébként, hogy nő, és nem is nő. Hát most látjátok ezt a sok buzi színes zászlót, hogy majd nem tudom, hogy fiú vagyok, vagy lány, de most fiúnak születtem, de én lány vagyok, majd én kitalálom, hogy most lány vagyok, holnap fiú leszek, de azt sem tudom, hogy ki vagyok,
de ez a trendi, mert ez a jó, mert a sátán elvileg két nemű. Tehát fiú is, meg lány is, vagy tököm tudja mi ez. és ezt gondolják magukról, hogy nekik ezt kell követni. Teli vannak szimbólumokkal, amik elárulják őket, tehát itt a szimbólumaik buktatják le most már őket, mert a különböző szokásaik, amiket így egymás között műveltek, vagy jelzéseket adtak egymásnak, amiről a többieknek semmi rálátásuk nem volt, mert nem tudták, hogy mi az. Egyébként teli van az összes Walt Disney rajzfilm pedofil szimbólumokkal, pedofil jelzésekkel, meg tudjátok ezt a villásait. Nézzük meg, a Burger King is reklámozza magát a tévébe, és abba is, ha megfigyelitek, tehát aki már egyszer fölébredt, az észreveszi azonnal ezeket a szarokat. Azonnal észreveszed. Amíg nem vagy fölébredve, addig csinálják neked ezért, meg még hordod is ezeket a izék, meg még esetleg még jónak is tartod, mert ja, ez is a Victoria, meg ja, győzelem, közben nem, tehát a Victoria az állítólag így van. De sokak vannak tudatlanságba tartva, és használják ezeket a szimbólumokat. Ugyanúgy a Monster üdítő az nem M betű, hanem ez 3 Héber 6-os, tehát 666. Nézd meg az OTP-nek a telefonszámát, az országos takarékpénztárnak mondják, az is full teli van 666-666-tal. Az összes telefonszámat, 20-as, 30-as, 70-es, mindegyik ugyanaz véletlen. Biztos véletlen, persze, tehát ez nem direkt, nem véletlenül. De benne van a Providentnek is a telefonszámába. Mindenhol, tehát ezek, akik ilyen hitelt meg adnak, nekem ne adjon hitelt, nekem adja vissza a pénzemet, amit lerabolt tőlem születésemtől kezdve. És egész életemben szopatott, és a számaimmal kereskedtek. Nézzétek meg, mindenkinek száma van, tehát mint a birkáknak, mindenkit beszámoznak, és ha te használod a személyigazolványodat, akkor meg is érdemled, akkor te egy személy vagy, aki egy halott jogi fikció egyébként. Igaz, hogy te élsz, de te mi vagy ezzel igazolod magad, hogy te személy vagy, személynek tartod magad, vegyél föl személyi kölcsön, igaz? Emberkölcsön nincsen? Nincsen emberkölcsön? Hát de hogy a faszomban nincsen? Emberkölcsönt kérnék, emberkölcsön. Nem, embernek tulajdona van. Kibaszott sok pénze van az embernek. Ami el van lopva, és személy van belőlünk csinálva, azt mondják, hogy 7 éves korunkban meghaltunk. Ez is mekkora fasság. Hát itt vagyunk, nem? De mi vagy, nem nyilatkoztad le 7 éves korodban, hogy te még élsz, így akkor ők úgy veszik, hogy te beleegyeztél, hogy te meghaltál. Ez is egyébként egy folyamat, amit ha megértesz, akkor egyből világossá válik, hogy ezek hogy találták ezt ki. Mire alapozva? Mert hogy tengerjogot alkalmaznak ránk, mert hogy mi is vízből jövünk, mert az anyamébe ott vagyunk a magzatvízbe, és hogy megszületünk, akkor érünk partot, mint a hajók a kikötőbe. Ott a rakományt át kell venni valakinek, ott az orvosok kiveszik és be kell számozni, hogy ez most megjött a rakomány, és csinálnak ránk egy ilyen élveszületési lapot, amit nem tudsz megtalálni egyébként a sajátodat se, mert hogy ez állítólag a KSH-nál van, de a KSH-nál meg nem akarja kiadni, mert hogy ez titkos. Az én adatom én kérem, és nekem nem adja ki, meg neked se. Hát persze, mert hogyha ezt visszakéred, akkor onnantól kezdve már nem vagy a birtokukban. Nem vagy a birtokukban, meg kijelented magad, hogy te élsz, és nem haltál meg, csinálsz magadnak egy tényszerűsödött vagyonkezelőt igazoló hatósági igazolványt, akkor neked lesz egy hatóság, te vagy a hatóság. Bármennyire is hihetetlen, te egy hatóság vagy. Te vagy az igazi hatóság. A többi az nem hatóság. Hát nézzek meg, egyik rendőr se tud nektek hatósági igazolványt mutatni. Ők nem hatóság, ők cégek.
mint hát a magyar állam is egy Magyarországon bejegyzett vállalkozás. Gyerekek, hát akkor miről beszélünk? Kinek fizettek? Nincs állam. Ha állam lenne, akkor lehetne állam, hogyha nem volna cég. De mi, hogy cég, egy cég nem lett állam, te nem vagy állampolgár, rád nem vonatkozik semmi, amit ezek kitalálnak. Az csak a személyekre vonatkozik. Azért van eljárás alá mond személy. Nincsen olyan, hogy eljárás alá mond ember, mert én mondtam a rendőrségen, tehát írjátok már át ezt, akkor nekem eljárás alá mond emberre. Azt mondja, azt nem lehet. Hát mondom, mi az, hogy nem lehet? Azt mondja, nem mindegy nekem, hogy személy vagy ember. Hát mondom, nekem nem, de hát hogyha neked mindegy, akkor írd oda, hogy ember. Hát nem, olyat nem lehet. Hát akkor mondom, akkor nem nekem szól. De egyébként, hogyha emberölés történik, akkor ne embernek neveznek. Személyölésről nem hallottam, gyerekek. Ti hallottatok személyölésről? Én nem. De személyi kölcsönről hallottam, emberi kölcsönről nem. Gondolkozzatok már el. A szavaknak nagyon nagy jelentősége van. Ezek úgy adják elő, hogy neked, amit ők kitalálnak, az neked a legjobb, neked azt csinálnod kell, de ha nem csinálod, akkor meg akar büntetni. Hát mi a faszom van itt? Mikor akartok fölébredni, tényleg? 10 éve mondom ezt már. 10 éve mondom nektek, azóta persze nyilván én is sok mindenre rájöttem még pluszba, és ez mind megerősített abban, amit csinálok. Hogyha te nem akarod tudni, hogy ez így van vagy ne, akkor hagyd el, akkor ne is nézd tovább ezt a videót se, meg törölj is mindenhonnan. Ha viszont érdekel, hogy mennyi pénzed van, mennyi értéked van, mint ember, és ezt vissza szeretnéd szerezni, akkor mindenképpen át kéne, hogy gondold, hogy most mit akarsz tovább csinálni. Ha a munkahelyeden a főnöknek mondjad, hogy nem, mert hogyha te még mindig a pénz kell, hogy majd vegyél ennivalót, vagy akár, mert mindig vannak kifogások. Viszont ha abba hagynál mindenki ezt az adófizetős történetet, mindenkit felelősségre lehetne vonni. Mindenkit. Aki ebben részt vett. Aki ezt terjeszti, meg reklámozza, hogy neked csak az jó, hogyha beoltod magad. Hol vannak ezek a cilinéni? Hol a tökönbe van? El van meg az operatív törzs. Mert operatív fej az nem volt csak törzs, az nyilván látszik, mert most megint akkor kire lehet... Most ezt nem veszem föl. Azt hittem, hogy szombaton nem fognak keresni, most így akkor, mert hogy ma 2023. augusztus 26-a van, azt hiszem. Ja, szombat. Tehát amennyiben nem léptek, gyerekek, tehát nem arra kell várni, hogy majd valamelyik csapat megmentsen benneteket, mert nem fog egyik sem megmenteni, de direkt azért vannak létrehozva, hogy megvezessen téged, eltereljen a valós igazság felől, mert most már egyre többet hallod, hogy ez Amerikában bejegyzett cég, meg céget csinált, de egyik sem mondja, csak az UCT-sek mondják, akik már fölébredtek, hogy gyerekek, ez el van törölve. Vissza van adva mindenkinek a szabadsága, viszont a maffia bandák azok próbálják föntartani azt a látszatot, hogy nekik bármilyen hatóságuk van velünk szemben, hogy ő nekik lehet. Ő majd megmondja, hogy mi legyen, és ha te azt nem úgy csinálod, akkor majd megbüntetnek. Csak elsőbb tisztáznunk kéne, hogy ki tud megbüntetni, mert a rendőrség az nem hatóság, az egy olyan cég, mint a McDonald's. Ráadásul pont ugyanolyan, mert hogy a McDonald's is egy elég komoly szerepet vállal ebbe a gyerekkereskedelemes történetbe. Ott a húspogácsába emberi DNS-t találtak. De ne higgyétek el, ez se. Nem, biztos ez se igaz. Bár teli van az internet. Írd be az interneten, hogy McDonald's és gyerekhús. Csak ezt is, kapsz egy pár lehetőséget, amiket nem én raktam föl, nem én írtam. Hát, ha akkor jobban elhiszed, hogyha nem én mondom. De folyamatosan azt mondom, hogy ellenőrizd, amiket csinálunk. Ezt úgy tudod legkönnyebben ellenőrizni, hogyha elküldöd ezt a udvarias értesítés nevű dokumentumot, ami 5 oldalból áll,
Elküldöd a polgármesternek, és felszólítod, hogy 5 napon belül reagáljon rá. Vagy így, vagy úgy. Igaz, nem igaz. Ennyi. De ezt nem a saját véleménye kell nekünk, hogy szerinte így, vagy szerinte úgy. Igazolja, hogy ez nem egy Magyarország nevű amerikai cég, ami igazolható, hogy az. És igazolja, hogy az UCC ez nem vonatkozik Magyarországra. Bár ez is igazolható, hogy vonatkozik, mert hogy 2005. február 1-én Draskovicség gyámság alá helyezték Magyarországot, mert fölvettek ők $1,5 milliárd, hogy értékpapírokat bocsáthassanak ki. Ebben a dokumentumban az is szerepel, hogy onnantól kezdve mindenképpen vonatkozik az UCC erre a Magyarország nevű cégre. Tehát nem Magyarországra, Magyarország nevű cégre vonatkozik ez az UCC törvény, ami eltörölte ezt a Magyarország nevű céget, mert hogy rabolja az embereket. És te meg nem hiszed el, mert nincs benne a magyar közlönyben, amit ők irányítanak, nem mondja a média, amit ők irányítanak. És csodálkozol, hogy egyre szarabb mindenkinek. És te még mindig a csodát várod, hogy majd valaki megment. Nem, Isten akkor fog megmenteni, ha te is teszel magadért. Tehát, hogy is van a mondás? Segíts magadon, és Isten is megsegít. Nekem ilyen spirituális élményeim is voltak már, ezt most nem akarom, ezt csak általában azoknak szoktam elmondani, akikkel személyesen találkozok. Esetleg eljönnek egy ilyen oktatásra itt a házunkba, ahol egy pár oroszás beszélgetés alatt sok mindent meg tudok tanítani embereknek, hogy hogyan védjék magukat, hogyan reagáljanak, és tehát elküldöd ezt, tehát sokan az a baj, vagytok olyanok is, akik elküldték ezeket a udvarias értesítést, de nem jött vissza olyan, hogy ez hülyeség, mert olyan nem is jöhet egyébként, hanem írtak valami fasságot, valami törvényre hivatkozva, ami most bizonyítottunk, hogy nem érvényes. Tehát az összes bank, kormány, nagyvállalat működési engedélye vissza lett vonva, most már csak föl kéne számolni őket, gyerekek. És visszavehetnénk mindent, és mindenkit kártalanítani lehetne azonnal. Mindenki milliómos lehetne, kivétel nélkül, de csak a magyarok. Tehát innen a többi azt takarodjon, vagy elmehet, vagy a börtön. De itt ne maradjon. Nincs értelme olyanokkal együtt élni, akik szándékosan azért vannak itt, hogy téged kicsináljanak. Persze úgy adják ezt elő, hogy ez minden a te érdeked. Most a CO2 kibocsátás, hogy hú, hát milyen nagy az a globális fölmelegedés. Egyébként 1850-től napjainkig mérték az átlagot. Itt 0,007 fokot emelkedett ez idő alatt átlagban. Ha a középszintet nézzük, akkor lehűlés van. De egyébként azt mondják, hogy miattunk van ez a globális fölmelegedés, mert a tehenek is sokat finganak, és akkor az fölmegy az ózonréteget, basztatja. Olyan hülyeséget találnak ki, hogy tényleg a kopasznak is hajmeresztő, és az emberek benyelik, mint kacsa a nokedlit. Mi a tökön van veletek emberek? Magyarokat szólítom meg. Magyarok, ébresztő. Rá kéne gyere, hogy miért születtél le, miért vagy most itt ebben az időben itt, és mi a feladatod, milyen feladattal érkeztél. Nem azért születtél le, hogy copjál itt, és kiszolgálj másokat, hogy azoknak jó legyen, hogy nekik nem is kell dolgozni, ők csak kitalálják, hogy te mit csinálj, meg fizess. Ezt mindegyik ilyen 0015-ös cégjegyzékszámmal regisztrálva annak idején, mint erdőbirtokossági társulat. A gyerekeket rendőrség, ügyészség, bíróság, kormányhivatalok, polgármesteri hivatalok, oktatási központok, egészségügyi központok, minisztériumok, a NAB, ügyészségek, ha még nem mondtam volna. És csak rá kellene gyertek, hogy hoppá, tehát mi ez? Mi ez? Kik ezek? Hát takarítsuk már el ezeket a közülünk. Gyerekek, mindenki mondja magáért, hogy jaj, ekkor meg akkor mi volt. Nem azt kell nézni, hogy ekkor meg akkor mi volt,
hanem most mit akartok. Ha van egy ilyen törvény, és ezt senki nem tudja megcáfolni, senki nem tudja vitatni, hogy ez így lenne, senki nem meri leírni még azt, hogy UCC, hát elküldöd a polgármesternek, azt nézed, hogy nem akar válaszolni. Hát küld el neki, én kérlek téged. Küld el neki. Ingyen átküldöm mindenkinek a mintákat, ha kéritek tőlem az e-mail címemen, ez az UCC törvények, kukacgmail.com. Nyilván ékezet nélkül, tehát UCC torvények lesz belőle, kukacgmail.com, és elküldöd neki. Megnézed, hogy mit válaszol rá. Gyerekek, hát hogyha valakinek valamelyik polgármester tudja igazolni, hogy ez nem egy Magyarország nevű amerikai cég, és hogy ez az UCC nem vonatkozik ránk, mert ők valami más rendszert használnak, akkor én annak 1 millió forintot fogok adni. 1 millió forintot tudok felajánlani annak, aki a polgármesterét megkérdezi, és a polgármester megcáfolja neki, leírja, hogy hát valamit rosszul tudunk, mert mi nem vagyunk egy Magyarország nevű cég, és nem vonatkozik ránk ez az UCC rendszer, ami mondom 2005-től mindenképpen bele lett abba egy titkosszolgálati anyagból lett kifényképezve, egy barátom fényképezte ki, aki azóta már nem él. Tehát ezt nagyon becsüljétek meg ezt a papírt, mert ez mindent visz. Tehát itt hiába mondják azt, hogy nem vonatkozik ránk, ott le van írva, hogy onnantól kezdve mindenképpen vonatkozik az UCC, az Uniform Commercial Code, az Egységes Kereskedelmi Törvénykönyv, vagy Egységes Kereskedelmi Kódex. Vonatkozik Magyarország minden gazdasági és banki tevékenységére. Na most, hogyha vonatkozik, akkor már régen el vannak törölve, és ők illegálisan működnek. Te meg egy hazáruló vagy, azért, mert adót fizetsz nekik, meg fizeted nekik a büntetést, meg mindenféle szarságot, csak hogy ne büntessenek tovább, vagy nem tudom, mi a faszomért fizetitek még, de tényleg. Meddig kell még azoknak is szopni miattatok, akik itt kételkednek, meg jaj, nem hiszem el, meg nem merem, meg be vagyok fosva, meg majd jönnek az ufók, elvisznek, már mindentől féltek, az ufók meg akarnak támadni, már régen megtámadtak volna bennünket, aztán le is söpörtek volna a picsába bennünket, tehát ezek nem akarnak, ha jönnek, nem kell beszarni, jönni fognak egyébként, de nem kell beszarni tőlük. Tudom, hogy ez ilyen hihetetlen, de hát ha vannak, akkor azok milyen technológiát használnak közlekedésre, akkor ezeket is be kéne ismerni, és akkor onnantól kezdve, hogy ezeket beismerik, akkor egyből nem tudnak már leigázni bennünket, hogy fizessé áramszámlát, meg fizessé akármilyen díjat. Azért, mert ők kitalálják. Te építesz egy házat, ott fizetsz utána folyamatosan házadót, meg építményadót, meg a faszom tudja mi. Mert ezek kitalálják, mert ő azt mondja, hogy mert ő úgy gondolja, neki ez kell. És csinálják a műsorokat, a pápa, most éppen itt van előttem a téve, azért nézek pont, hogy itt az egyesen van, hogy hát ha látok valami, ami még fölbosszant, tehát most itt van ez a rohadék is, aminek egyébként a piros cipője gyerekbőrből lett csinálva, de amelyik már itt volt, az már nem a valódi pápa volt, mert 19-ben már kivégezték, több mint 100 papjával együtt. Persze ezt se sokan tudjátok, mert még mindig benne vagytok a rózsaszín ködbe, amit rátok raktak, hogy ne vedd észre, hogy folyamatosan arra megy ki a játék, hogy téged kinyírjanak. Ételekben, italokban mérgeznek bennünket, vigyázzatok ezekre a békás címkékre, hogy a béka rajta van, az új Balaton szeleten is rajta van, nagyon figyeltek, hogy mRNS szarságok vannak benne, a Bill Gates és Melinda Gatesnek az alapítványa csinálja ezeket az adalékokat, amiket kávéporokban láttam már, a pusztán, az összes pusztán rajta van, az összesen. A nyílméreg béka. De el sem higgyétek el, hát ellenőrizzétek, hogy mi ez. Mert ők úgy adják elő, hogy ez a nagy zöld, meg az őserdő, meg minden, csak hogy az teljesen egészséges, minden. Nagyon faszon, nagyon jó. Nem szabad elinni. Ne igyatok meg mindent,
nagyon nézzétek meg, mit isztok, mit esztek, mert ettől vagytok betegek. Meg attól, hogy még mindig ezek a rohadékok itt vannak a nyakunkon, attól vagytok betegek. Ha ezeket el tudjuk takarítani, de ezt csak közösen tudjuk, az, hogy te köpködöd a Fideszest, köpködöd az MSZP-st, vagy a DK-st, össze kéne fogni gyerekek. Hát ez mind ellenetek van. Egyik sem mondta, hogy ne olts magad, az DK-s vagy, beoltottad magad. Nem szólta DK, hogy ne oltsad magad. Fideszes vagy, beoltottad magad. Ja, nem szóltak, hogy ne oltsad magad. Ja, ők azt mondták, hogy oltsad magad. Ja, meg mindegyik. Akkor ki a hülye gyerekek? Hát ébredjetek már föl tényleg. Mi kell még? Mi kell? Hány pofon kell még? Hány pofon? Jönnek a migránsok, érdekes módon nincsenek velük gyerekek, meg nők, csak fiatal férfiak. Ezek ránk törnek, senki nem tud mit csinálni. Legalábbis a nagyja nem. Kinyírnak bennünket a saját földünkön. Saját földünkön vagyunk rabszolgák. Ott, ahol ingyen élhetnél, mint magyar. Nem véletlenül születtél magyarnak. De ha te nem érzed ezt a súlyát, akkor te nem vagy magyar. Akkor te csak egy ilyen kamu, magyarul beszélő vagy csak. Nem vagy magyar. A magyarnak van hite, és elkezd gondolkodni. Utána néz dolgoknak, és ha az valóban a javát szolgálná, akkor azt nyilván elkezdi alkalmazni. Meg elkezd szólni a többieknek is, hogy figyeljetek majd, de tényleg itt van egy olyan dolog, amivel el tudnánk takarítani. Azon gondolkodom, hogy kire szavaztok majd 24-be? Kire szavaztok? Kiöltöztök a szavazásra, mert az ilyen kurva jó program. Hát azt gondolod, hogy te most itt szavazáson vagy, amint te döntesz valamiben. Semmiben nem döntesz. Birka vagy, baszki. Mentek a nyájba, hát hívnak benneteket, hát gyertek a nyájba. Hát kik vannak a nyájba? Birkák. És te birkának tartod magad? Vagy közjószágnak, mint hogy Viktorunk is emlegette a gyerekeket? Hogy közjószágok, a gyerekeink. Meddig tűritek még? És még mindig különböző ilyen csapatokhoz próbáltok csatlakozgatni, akik jókat mondanak. Mondanak jókat, persze, vannak benne igazságok is, de hogy a teljes igazságot, hogy eltitkolják előletek, az 100 millió %, mert ez van kiadva neki. Megvan, hogy meddig mehetnek. Mondhatja már, hogy ez egy cég, de azt nem mondhatja, hogy ez a cég el van törölve. Érdekes módon, akik a UCC-re hívat, én 10 éve elkezdtem ezt, 16-ban azt hiszem elmebetegnek nyilvánítottak, mert hogy erre a törvényre hivatkozom, amit egyikük se tud megcáfolni, egyikük se tud igazolni, hogy ez nem így van, és mégis azt mondja, hogy az elmebeteg, aki azt mondja, hogy ez így van. Mert bizonyított, hogy így van. De itt nincsen zsákba macska, nincsenek eltitkolt dolgok, és te fizeted az adókat, eszed a kenyeret, amit a pékek csinálnak, és mérgezett. Meddig? Nem értem. Nem, egyszerűen azt gondoltam annak idején, hogy ezt így én megértettem érettségi nélkül, már akkoriban, akkor úgy gondoltam, hogy az okosabbaknak sokkal egyszerűbb lesz ezt megérteni, és majd lesznek ügyvédek, jogászok, akik kiállnak itt a nép mellett. Azóta kiderült, hogy ezek a jogászok meg ügyvédek, ez mind a hazáruló rohadékoknak a csapata. Mind, egytől egyig. Nézzétek meg, mindegyik zsidó vagy zsidó bérenc rohadék. Karvaj zsiráfok beépültek az országunkba, és elfoglalták az országunkat, mérgezik az ételeinket, mérgezik a vizeinket, mérgeznek mindent, a lebegőt, és ti meg még adót fizettek nekik. Na akkor ki a hülye, gyerekek? Én, aki kiáll a saját jogaiért, az emberi jogaiért? Vagy az, akinek mindegy, tehát valaki mondja meg, hogy mit csinálják, és akkor fizessen érte, és akkor teljesen mindegy, mit kell csinálni. Kilakoltatom az embertársaimat, mert én rendőr vagyok, mert azt mondom, hogy rendőr vagyok, de melyik rendnek az őre? A szabadkőves rendnek az őre vagy, baszki. Te is át vagy baszva. Te tőled is el fognak venni mindent. Nehogy azt mondod, hogy kivétel leszel. Nem leszel kivétel. Csak most még arra használnak, hogy
hogy a többit te sanyargasd, mert adnak fegyvert, meg ilyen ruhát, és akkor azt mondják, hogy te hatóság vagy. Csak amikor kérik valaki, hogy mutass már erről egy hatósági igazolványt, ehhez nem vagytok fölkészülve, nyilván, mert azt gondoltátok, hogy hát nekünk mindent lehet, mert azt mondták bent. Tietek is átvagytuk baszva. Katonák. Elmentek katonának. Hát kinek katonáskodtok? Kinek akartok engedelmeskedni azzal, hogy más embereket lövöldöztök, vagy bár... Hülyék vagytok, tényleg? Mikor a szereteten kéne, hogy legyen a hangsúly, te elmész háborúzni? Mert azt mondják, hogy menjél. De menjen az, aki mondja. Menjen az. Felébredtek, vagy nem ébredtek, ez most már ti rajtatok múlik. Nagyon sokan vannak már, akik egyre jobban látják ezt a helyzetet, és egyre többen vagyunk, akik valóban tesznek is érte. De addig, amíg te otthon üldögélsz, és lájkolod ezt a videót, és jaj, lájkoltam, de igazából ne is lájkoljatok semmit, ne lájkoljatok, hanem csináljátok, gyerekek, csináljátok. Nem kell, hogy azt mondd, hogy én segítettem, az se érdekel. Csináld, te találtad ki, az se baj. De múltkor éppen a Facebookon valamelyik fölrakott valami jó kis írás, nem tudom már mi volt benne, de nem lehetett megosztani, így akkor kimásoltam, és akkor úgy osztottam meg. Erre kitaláltam Makmarci, nem is tudom már, hogy hívták, de mindegy, azóta letiltottam. Mindegy, hogy nézzem majd a videómat, akkor tudni fogja, hogy ő az. Kitalált, hogy én kérjek bocsánatot tőlem, hogy az ő írását osztottam meg úgy, mint az enyém lenne. Én nem írtam oda nemet, hogy az az én írásom egyébként, hogy azt én találtam ki. Megosztottam. Amit én osztok, én soha nem eszembe se jutott olyan, hogy esetek variáljak, hogy valaki megosztotta az én írásomat, és az mennyire geci, hogy az megosztja. Örülök neki, hát én azt szeretném, hogy osztogassátok az írásokat, minél többen, hogy minél többen tudjanak róla, addig, amíg nem korlátozzák az internetet, úgyhogy majd semmit nem tudtok írogatni egymásnak. Osszátok, ennek meg az volt a baja, hogy én megosztottam, és hogy én kérjek bocsánatot. Hát kértől bocsánatot a tököm. Hát a tökömnek képzeled meg, ha én ezt nem hozom el idáig, neked fingod nincs róla, hogy ez az UCC létezik. Csak szólok. De ezt se reklámozom én, hogy ez miattam van itt. A főgecik azok tudják, tehát nem véletlenül fosnak tőlem. A tulajdonlapomon 19-en vannak rajta. Most mégsem tud egyik se semmit csinálni. Hát nem, mert a cégek nem mernek betámadni. Két magánszemély azt, akit rávettek erre, abból is az egyik az Egon hitelre hivatkozik, hogy ilyen az Egon hitelemet vették, az Egon hiteles tartozásomat vették át, amiről az ott bebizonyosodott, hogy az Egon Magyarország Hitel ZRT soha nem volt Magyarországon bejegyezve, tehát aki attól vett föl hitelt, az mind érvénytelen a szerződés. Hát nézzétek meg, hát nincs rajta az Egon Magyarország Hitel ZRT-nek a adószáma, meg a cégjegyzékszáma, hanem az Intrum Justitiának a cégjegyzékszáma, meg adószáma szerepel rajta, úgy, mint hogyha az övé lenne. Na most akkor ez mennyire érvényes az a szerződés? Azt egy magánszemély, egy pesti csávó, meg család, az 54 milliót követel a 10 millióra. Hogy én annyival tartozok, aztán majd rájön a házamra, 18 millióba beszámolja az 54 milliós állítólagos tartozásba, ahol egy fillért nem kaptam tőle, soha nem is találkoztam vele, mert amikor én fölmentem, egyedül a feleségével tudtam egyszer találkozni, azóta azzal sem, mert bujkálnak, mint az állat. Tehát, hogy én tartozok, akkor vagy hogy nekem tartoznak, akkor én nem bujkálok attól, aki tartozik, mert hát ha fizetni akar, nem? Na de hát mivel tudják, hogy itt simliség van a történetben, így azért be vannak fosva. Tehát legyenek is befosva, mert kibasznak saját magukkal, csupán azért, mert hogy egy olyan szerződésre hivatkozik, amiről bizonyított, hogy soha nem létezhetett, hiába van közjegyzői okiratba foglalva, hát eleve a közjegyzők, az ügyvédek, az ügyészek, mindenki hazáruló, gyerekek, mindenki hazáruló, mindenki téged akar tönkretenni, és ez nem vicc. Ez sajnos nem vicc. Most neked még ügyvéded van? Hát kérdezd rá erre az UCC-re, egyből hanyat homlok elkezd menekülni a Makmarci. Biztos vagyok benne. Nem véletlenül mondom ezt nektek, én ezeket mind kipróbáltam. Én nem valakitől hallottam valamit,
Én mindegyiket kipróbáltam, mindegyiket leteszteltem, megnéztem, hogy hát, ha valaki meg tudja cápolni. De mondom, hogyha valaki tud egy olyan cápolatot szerezni, én 1 millió forintot fogok neki adni. 1 millió forintot fog tőlem kapni az, aki a polgármestert fölszólítja hogy az udvarias értesítéssel, és megkéri, hogy 5 napon, vagy maximum 8 napon belül hivatalosan cáfolja meg, hivatalos cápolatot úgy, hogy írja is alá. Ezek nem mernek semmit aláírni, hát nézzétek meg, bármilyen levelet küldenek nektek, azt se tudják, hogy melyik, cég, melyik állam nevében írogatja a levelet, mert bármelyiket megkérdezett, nem tudja megmondani, hogy milyen állam nevében cselekszik. Nem tudják, nem tudja igazán, nincs is állam, hát hogy tudná? Hát ha volna állam, akkor tudná mondani, de mi, hogy nincsen állam, így nem. Nem tudja mondani, hogy milyen állam nevében, melyik cég nevében. Ez a Magyarország nevű amerikai cég nevében, ami bankárok tulajdonában van. Mert azt mondják, hogy hát azért kellett csak céget csinálni, hogy tudjunk kereskedni. Oké, de akkor legyen az, hogy ez a Magyarország nevű cég, az magyar nép tulajdonában van. Akkor ez lehetne úgy. De így semmiképpen. Nem tudom, mennyire voltam világos. Biztos megint elfelejtettem egy csomó mindent, amit még kellett volna, hogy mondjak. Állítólag, még hallottam ezt, hogy sorozási szarokat küldenek kifelé. Ott is ugyanúgy lehet használni ezt az UCT-s papírokat. Bárhová használhatjátok. Bármit akarnak tőletek, hogy fizess, vagy csináld ezt, vagy csináld azt. Mindegyikre tudjátok alkalmazni. Én mindegyikre ezt csináltam. Tehát én a személydíjat sem fizetem. Már évek óta. De nem is, nem, hova fizetném? Nem. Szeretném, ha minél többen most már tényleg fölébrednétek, és elkezdenétek utána járni, hogy ez, amit mondok, ez így van-e. És ha így van, akkor össze tudunk fogni. És ha kipróbáltad, akkor össze tudunk fogni. Egyébként, ha azt várod, hogy én oldjam meg helyetted, vagy valaki oldja meg helyetted, arra várhatsz. Nincs lehetősége megoldani helyetted. Hiába is mondja azt valaki, hogy majd ő megoldja helyetted, az hazudik. Ezt neked kell megoldanod. És végre felelősséget kell, hogy vállaljál te is saját magadért, meg a tetteidért. Semmilyen törvénysértést nem követsz el azzal, hogy te kérdezel, és szeretnéd tudni az igazságot, semmilyen törvénysértést nem követsz el. Ők követnek el törvénysértéseket, és emberiség ellen elkövetett bűncselekményt hajt végre mindenki, aki követi ezt a rendszert, és behódol neki. Mindenki. Emberiség ellen elkövetett bűncselekményt hajt végre a végrehajtód is, akinek azóta is fizet, meg vonja a fizetésedet. Mert még mindig elhiszed, hogy végrehajtó. Mert hogy elküldtél neki egy ilyen papírt, de ő meg nem válaszolt, meg majd azt küldi, hogy ő kifogásnak tekinti, és majd elküldi a bíróságra, meg a végrehajtás kérőnek. Aztán igazából itt elakad a történet, mert senki nem tudja vitatni se, ott majd lehet, hogy kapsz az állítólagos bírótól, mert a bíróságtól nem tudsz kapni, mert ez egy fikció. Viszont a levél a bíróságtól jön, nem Jóska Pista paskalaptól, benne a levél, az valaki Jóska Pista paskalap rajta van, de ő se, a paskalap se írja alá, hogy ez én vagyok, Jóska Pista paskalap. És én ezt vállalom ezért a ítéletért, vagy bármiért a felelősséget. Hát nem tudják a saját mentálhigiéniai vizsgálatukról igazolni az eredményeket, amit nekik évente kellene csináljanak, hogy mentálisan alkalmasak a bírói, vagy rendőri, vagy a faszom tudja milyen feladatok ellátására. Hát egyiknek sincs ilyen. Most mégis az embereket regzálják, hogyha merünk kérdezni. Gyerekek, elködöntsétek, akarjátok, hogy jövőre már mehettek a levesbe, vagy még idén, vagy minél hamarabb megoldjuk ezt az egészet, és tisztázzuk velük, és kiállítjuk a saját pénzünket. Amíg nem a saját pénzünket használjuk, addig ezek azt csinálnak velünk, amit akarnak. És ez nem vicc. Láthatod te is most a saját bőrödön tapasztalhatod, de nektek ez se elég.
Nem, még mindig csináljátok tovább, fizetitek az adókat azoknak, akik a tévében mondták, hogy oltsd meg magad, meg különben meg fogsz halni. És te meg megijedtél, beoltottad magad, és aztán most meg már azon parázol, hogy mikor halsz meg. Egyébként, ja, meg a háttérhatalomtól, hogy az a háttérhatalomtól. Elmondom nektek, hogy ti vagytok a háttérhatalom. Nincs itt semmi háttérhatalom, hogyha te nem csinálod, nem hódolsz be ennek az állítólagos háttérhatalomnak. Ha te nem csinálod, a háttérhatalom kinyalhatja a seggedet. De tényleg. De amíg csinálod, addig te nyalod az övét. Legyen ez a végszó. Csodákban gazdag napokat kívánok nektek az ébredéshez mindenképpen. Legyen csodálatos hétvégétek, és kezdjetek el utána nézni ezeknek a dolgoknak. Ha valaki fel akar keresni, semmi akadálya. Én nem bujkálok senki elől. Én 10 éve csak az igazság mellett állok. Előbb-utóbb rájönnek most már azok is, akik elejébe hülyenek néztek, hogy én ilyenekbe belemerek menni. Én neki mentem a rendőrségeknek, ügyészségeknek, bíróságoknak, kormányhivataloknak, polgármesteri hivataloknak, közjegyzőknek, földhivataloknak, végrehajtóknak, meg mindenkinek, gyerekek, minden szolgáltatónak neki mentem, egyik se tudja igazolni, hogy milyen alapon szedje az emberektől a pénzt. Senki nem tudja igazolni. És ti meg fizettek, mert hogy nehogy aztán megbüntessenek. Nem kell ez a papírdarab ahhoz, hogy működjön jöjjön az áram a vezetéken. Hidd el, hogy ott a végén nem kell beledugdosni, hogy az működjön. Ott is emberek kapcsolgatják a dolgokat, kész. Ennyi a történet. Nem kellene, hogy fizessél, nem azért születtél ide, hogy más embereket kiszolgálj, azért, hogy amazok jól érjenek. Mert ők nem akarnak dolgozni, ők karvaj zsiráfnak születtek, és majd ők kitalálják neked Magyarországon, magyar földön, magyarnak, hogy mit csinálhat. Fölébredtek, vagy mi a tököm lesz? Kezdjétek el alkalmazni erre, bárki is azt mondja, hogy ez nem ez hülyeség, meg ez csak Amerikára vonatkozik, ez mind faszkalap, az mind hülyeséget beszél, az mind le akar beszélni, mind el akar téveszteni. Lehet, hogy ő is annyira hülye, hogy tényleg ő is azt hiszi, mert ő neki is úgy mondta valami makmarci, hogy ez nem jó, meg a tévében is azt mondják, hogy most igazoltatták az egyik barátunkat, és azt is, hogy elvitték, mert hogy nem akarta igazolni magát személynek. Hát nincs ilyen, gyerekek, nincs ilyen, hogy személynek nem igazol magam, akkor majd én bűncselekményt követek el. Hát ő követi azzal a bűncselekményt, hogy ő személynek akar tartani, hogy holott én embernek mondom magam. Te mi vagy, ember vagy személy? Döntsd el. További szép hétvégét, meg csodálakat teli napokat kívánok nektek az ébredéshez. Sziasztok!